Méhészeti ágazat támogatása és aktualitások lesz a következő téma. Országos Magyar Méhészeti Egyesület koordinátorát, Huller Dánielt kérem fel, hogy tartsa meg az előadását. Csak a kontroller. Megvan akkor. Kedves méztársak, tisztelt kollégák! Sok szeretettel köszöntök mindenkit! Következőekben a KAP méhészeti ágazat támogatásának a részleteiről fogok beszélni. Ugye a támogatás előzmény rendelete a Magyar Méhészeti Nemzeti Program, amely az utóbbi időszakban rendkívül sokat változott. 2020-as évtől kezdődően gyakorlatilag minden évben módosult valami a programba, vagy új határidő került bele, vagy éppen az igénybevétel feltételei módosultak. Azt kell, hogy mondjam, hogy méhész legyen a talpán, aki az utóbbi időszakban követni tudta ezt a sok jogszabály módosítást. Azt is el kell, hogy mondjuk, hogy még korábban megszokták a méhészek, hogy 3 éves ciklusokra tudtunk előre tervezni, azóta az új rendeletek már 2, 1, illetve volt olyan, hogy 1 évnél rövidebb időszakot szabályoztak. Úgy gondolom, hogy egy rendkívül bizonytalan időszakon vagyunk túl, amikor volt olyan év, hogy gyakorlatilag vakon rendelet nélkül kellett megvalósítanunk egy beruházást, bízva abban, hogy majd kifizetésre kerülnek az igényelt összegek. Ugye, ahogy elmondtam, rendkívül sok mostanában a változás a jogszabályi háttérbe, de a mai gazdasági helyzetet figyelembe véve úgy gondolom, egy ágazati szereplő nem teheti meg magának, hogy nem követi a friss, aktuális ágazati jogszabálymódosulásokat. A mai világban gyakorlatilag annyi támogatás jut egy évre, hogy teljes mértékben ki tudjuk használni, akkor elég jelentős mértékben csökkenteni tudjuk a kiadásainkat és növelni az eredményességünket. Viszont nagyon alaposan figyelnünk kell az aktuális határidőket, illetve jól kell benyújtanunk a pályázati anyagunkat, mivel egy elnézett határidőn akár több 100 000 forint vagy nagyobb méhészet esetén akár milliók is múlhatnak. Csak felsorolás szintjén felírtam a diára, hogy egy akármilyen méhészet milyen támogatást vehet igénybe egy átlagos évben. Gyógyszercukor támogatás 2900 forint, méh egészségügyi válság támogatás 1000 forint, állatjóléti támogatás most már 6000 forint, méhanyag támogatás 2250 forint, összességében méh családonként 12150 forintra lehet jogosult egy méhészet. Amennyiben vándorméhészet vagyunk, van legalább 80 méh családunk és egy 3,5 tonnás gépjárművünk, akkor visszaigényelhetjük a biztosítási díjat és a kötelező adót. Ebben az esetben a teljes összeg visszajár. Illetve, hogyha beruházni szeretnénk, akkor arra is tudunk találni egy jogcímet 50%-os intenzitással. Ugye az utóbbi években rendkívül sokat változott a jogszabályi háttér, de szerencsére 2024 márciusa óta megjelent a támogatási rendelet, amely egészen 2027-ig változatlanul fogja szabályozni a méhészeti támogatásokat. A most megjelent rendeletnek a hátterét egy 2023-as tavaszi, illetve egy őszi küldőgyűlés adta, ahol meghatároztuk a méhészeti támogatások lehetséges jövőjét. Ezen a küldőgyűlésen fő célként a méhészek által leginkább kihasznált jogcím, a gyógyszercukor támogatás minél nagyobb mértékű erősítését, méh családonként és emelését tűztük ki célul. Ennek érdekében egy dolgot tudtunk megtenni, forrásokat kellett átcsoportosítanunk bizonyos jogcímekből. A rendelkezésre álló 8,5 millió euró nem változott, így például a vándoroltatási eszközöket rendesen le kellett csökkenteni, a korábbi 16 eszközből mindössze 3 maradt benn, illetve vándoroltatási eszköz oldalon megmaradtak az eszközök, de jelentős szigorításokat kellett bevezetni, illetve a teljes rendelkezésre álló keretösszeg is jelentősen csökkent. Ennek eredményeképpen 2024-re 2800 forintra emelkedett a gyógyszercukor méh családonkénti támogatási összege, korábbi 1800 forintról. Ez volt az első lépés, a 2025-ös időszakos második lépésben pedig további 100 forinttal 2900 forintra fog emelkedni a méh családonkénti teljes igénybevehető összeg. Ahhoz, hogy igénybe vegyük a méhészeti ágazati támogatást, bizonyos minimális feltételeknek kell megfelelnünk. 3 darab alapfeltétel van.
Egyrészt márk ügyfélazonosítóval kell rendelkeznünk, mivel az összes mezőgazdasági támogatást, illetve vidékfejlesztési programot igénybe tudjuk venni. Minden egyes méhészetnek rendelkeznie kell TIR-NR-ba bejelentett méhcsaládszámokkal, és ebben az esetben minden tenyészetünk egy tenyészetkódot fog kapni, ami alapján meg fogjuk kapni a méhészeti támogatásokat. Illetve az összes igénybe vehető támogatásnak az alapja a kötelező OME tagság. További feltételek vannak az egyes eszközöknél, amelyeket most nem fogok kiemelni. Egyetlen egy darab új fő szabályt szeretnék kiemelni. A 2025-27-es időszakra a tárgyévet megelőző év október 15-ig az NR-ba hibátlanul bejelentett méhcsaládok után kaphatunk támogatást. Ez a mondat kettő nagyon fontos dolgot is tartalmaz, mivel az idei évtől már nem november 15-ös állapotok alapján kapja meg a támogatást a méhész, hanem október 15-ig bejelentett változások a mérvadóak. Illetve a második része a mondatnak pedig az NR-ba hibátlanul bejelentett méhcsaládszámok, ez is most került be először a rendeletbe. Erre azért volt szükség, mert hogyha mondjuk szeptemberben bejelentünk egy méhcsaládszámváltozást, hogy lehet, hogy 2 hónap múlva kapunk rá egy hiánypótlást, és nem kerül berögzítésre az adott méhcsaládszám. Ebben az esetben a kincstár nem fogja tudni figyelembe venni a méhészetünket. Következő az új határidő, amely gyakorlatilag minden évben változik, és ezért tudják nehezen követni a méhészek. Gyógyszercukor támogatás esetében 2024. május 1 után keletkezett számlák már elszámolhatóak. Tehát ez újdonság, a ma keletkezett számla a május 1 után keletkezett számlákkal együtt egészen 2025. április 30-ig elszámolható. A gyógyszercukor beadási határideje a következő évben május 6-ára fog esni. Milyen a támogatás? A 2024-es időszakra a tegnapi nap zárult le a beadás határideje, viszont a számlák teljesítése folyamatos, tehát senki nem csúszott le semmiről, hogyha mondjuk később állították neki a számlát, mivel a most keletkezett számlák augusztus 1-től következő év 7. hó 31-ig el lesznek számolhatóak. A végső benyújtási határidő ebben az esetben augusztus 3. Eszközbeszerzések esetén elég sok kavar volt mostanában a határidőkkel. Tavalyi évben egy darab évre bevezetésre került az államkincstár javaslata alapján, hogy a számla teljesítését követő hónap utolsó napjáig nyújtsuk be az eszközkérelmeket, amely sajnos nem vált be, elég sok elutasítás lett belőle, a méhészek nem tartották a határidőt, így szintén a kincstár javaslatára ezt kivezettük, és 2024. január 1-től ez év végéig keletkezett akármilyen számlát elszámolhatunk január 31-ig, következő év 31-ig. Egyetlen egy dologra szeretném felhívni a figyelmet, hogy a július 31-ig beadott számlákat, azokat ki fogják fizetni a 2024-es végrehajtási évben, október 15-ig. Azon kérelmeket, amiket július 31 után adtunk be, azokat majd csak a következő végrehajtási időszak október 15-ig fogják tudni kifizetni. A méhészeti ágazat támogatása összesen 8,5 millió eurót tartalmaz. Az igénybevétel alapján 3 felé osztatjuk az egész programot. Egyrészt vannak olyan jogcímek, amelyeket csak az OME vehet igénybe, ez a teljes szaktanácsadó rendszernek a működtetése, a monitoring rendszer, a méhészújság, a marketing jogcím, ezek több 100 milliós kérelmek is lehetnek adott esetben. A második ilyen oszlop az OME tagszervezete, az omnis, illetve önálló egyesületek rendezvényei, bemutató méhészet látogatásai, illetve egyes kommunikációs eszközöket támogat a program, mint például laptopok és nyomtatók vásárlása. És a harmadik oszlop, amely önöket is érinti, ez a méhészeti eszközök, a méhanyag támogatás és a gyógyszer, cukor támogatás. Nézzük konkrétan az igénybe vehető jogcímeket. Az első és a legfontosabb jogcímünk a gyógyszer, cukor támogatás, amely a teljes rendelkezésre álló 8,5 millió euróból évente kb. 6 millió eurót tesz ki, és több mint 7000 méhész szokta igénybe venni egy végrehajtási időszakba. 2025-től már 2900 forintra emelkedik az igénybe vehető támogatás teljes összege. 2 részre osztjuk a támogatásba igényelhető eszközöket. Egyrészt cukoroldalon kristálycukrot, cukorlepényt, fondantot számolhatunk el,
és gyógyszeroldalon gyógyszereket, gyógyhatású készítményeket, kiutatási eszközöket és szűrő betéteket vásárolhatunk. Amennyiben teljesen ki szeretnénk maximalizálni a cukor oldalt, 2175 forintot tudunk elkölteni, ennyit tudunk még családonként cukorra költeni, a másik részt viszont gyógyszer oldalon kell kipótolni, és így tudjuk teljesen igénybe venni ezt az összeget. Ugye továbbra is fennáll az a szabály, hogy ezt teljes összeget elkölthetjük gyógyszeroldalon, tehát vásárolhatunk csak gyógyszer, csak gyógyhatású készítményt a támogatásból, illetve vásárolhatunk kijuttatási eszközt is. Ilyenkor fennáll a régi szabály, hogy kijuttatási eszköz vásárlása esetén mindenképpen egyetlen egy darab gyógyszer vagy gyógyhatású készítményt hozzá kell tennünk a támogatási igényünkhöz. Gyakori kérdés szokott lenni még gyógyszercukor esetében, hogy külföldön vásárolt készítmények elszámolhatóak-e. A válasz erre az, hogy nem, csak Magyarországon vásárolt és NÉVIC által nyilvántartott készítmény után igényelhetünk támogatást. Cukor esetében más a helyzet, cukor elszámolható külföldről is, tehát határmenti mészek szoktak benyújtani, főleg Romániából származó szlovák vagy horvát számlákat, gond nélkül ki szokták ezeket fizetni. Következő gyakori kérdés: mi alapján kerülnek a gyógyszerlistára az egyes készítmények? Az OME ebben nem tud beleszólni, mi nem szólunk bele, nem javaslunk és nem teszünk bele új készítményeket. Azon készítmények lehetnek ezen a listán, amelyek NÉVIC által engedéllyel rendelkeznek. Minden hónapban megkapjuk az illetékes osztálytól az aktuális engedéllyel rendelkező készítményeket, és azt tesszük közzé az OME honlapján, illetve az államkincstár és a saját honlapján. A támogatásra hoztam egy példát is, legegyszerűbben számolva, amennyiben 104 családunk van, összesen 290 000 forintra leszünk jogosultak, és ebből 217 500 forint a maximális cukortámogatás, ehhez 72 500 forintot kell elköltenünk gyógyszer oldalon, illetve teljes összeget 290 000 forintot elkölthetjük gyógyszer oldalon. Az új határidő 2025. május 6, illetve, ahogy már szó volt korábban, 2024. május 1 és 25. április 30-a közötti számlák az elszámolhatóak. Következő eszköztámogatások általánosan. Minden egyes eszköz kérelemnél néhány főszabályt kell betartanunk, amennyiben pályázni szeretnénk. Első főszabály: saját előállítású eszköz nem támogatott. Eszközönként egy darabot vásárolhatunk, tehát nem tehetjük meg azt, hogy 2 fűkaszát veszünk, 2 pörgetőt, stb. Viszont, hogyha több eszközt vásárolunk, az megállja a helyét, tehát egyetlen egy darab fűkaszát és mondjuk egy utánfutót vásárolhatunk. Ebben az esetben egy dologra figyeljünk, ezt 2 külön kérelembe kell benyújtanunk, tehát egy kérelemben nem nyújthatjuk be a fűkaszát és mondjuk a pörgetőnket. 5 éves fenntartási kötelezettségünk van, ez azt jelenti, hogy rendeltetésszerűen 5 éven keresztül használni kell, nem adhatjuk el. Amennyiben helyszíni ellenőrzés során kiderül, hogy nincs ott az eszköz, az jogosulatlan igénybevétel, és kamatostól vissza kell fizetni. Ugye van egy 100 000 forint alatti értékhatárunk, amennyiben ellopják vagy megrongálódik, akkor 100 000 forint alatt nem kell jelenteni az államkincstár részére. Amennyiben 100 000 forint fölötti és megrongálódik, ezt jelentenünk kell a mák részére, viszont ez viszmajor eset, ezért nem kell visszafizetnünk a támogatás összegét. A vándoroltatási eszköz jogcím és a méhészeti tevékenység folytatásához szükséges jogcím 2024 márciusával rendesen megváltozott. Ugye a korábbi 16 eszközből mézkinyerés oldalon már csak 3 maradt, ez a mézpörgető, a viaszolvasztó és a fűtőkéses fedelezőgép. Az előző 2 esetében megemeltük az igénybevétel minimális méhcsaládszámát, a támogatás pedig az eszköz értékének 50%-a, de maximum 200 000 forintra módosult. Fűtőkéses fedelező esetében pedig már 84 család a minimum és 500 000 forint a maximális támogatás. Vándoroltatási eszközön oldalon továbbra is benn maradt az a 10-valahány eszköz, itt egészen 65 000-től 1 millió forintig terjedhet az igénybe vehető támogatás összege. Ugye a legkisebb mondjuk egy agregátor, a legnagyobb pedig egy önjáró rakodógép. Itt a legnagyobbnál például 200 méhcsalád a minimális méhcsaládszám, és az intenzitások itt is a minimum 50%.
Következő, második legfontosabb támogatásunk a gyógyszercukor támogatás után a méh anya támogatás. Szintén a 2023-as küldőgyűlésen szavaztuk meg, hogy emelkedjen az összege. Párzott betléző méhanyák esetében 2250 forintra, párzatlan anya és anyabölcső esetén pedig 1000 forintra emelkedett a támogatás. Az igénybevétel feltételei változatlanok, tehát a 120%-ának, az 50%-ának megfelelő párzott anya, ugyanez párzatlan anyára, és teljes 120%-ra vehetjük igénybe anyabölcső esetében, illetve ezeknek a kombinációira. Ugye ez elég bonyolultan hangzik, de mindjárt hozok egy példát, illetve itt még egy dolog, ami fontos, a méhanyák után mindig kapunk származási bizonylatot, ezt 3 évig kérhetik a kincstár helyszíni ellenőrzés során. Példa a méhanya támogatásra szintén egy 100 családos állomány esetében következő esetek állhatnak föl, hogyha ki akarjuk használni teljes mértékben a támogatást. Vásárolhatunk 60 darab párzott anyát, vagy 60 darab párzatlan anyát, vagy 120 darab anyabölcsöt. Illetve ezeket kombinálhatjuk is végtelen mértékre. Például 60 párzott anya, 60 párzatlan anya. Aztán 100 anyabölcső, 20 párzott anya, illetve így tovább. Az a lényeg, hogy minden egyes szabálynak meg kell felelnünk, de gyakorlatilag nem tudjuk elcseszni a támogatási igénylését, mivel az igénylő felületen, amennyiben rossz méhcsaládszámot írunk be, akkor kiírja a program, hogy ön többet igényel, mint amennyire jogosult. Következő dolog, amennyiben támogatásokkal foglalkozunk, amennyiben kihasználjuk ezeket a rendelkezésre álló dolgokat, biztos, hogy előbb-utóbb találkozunk az államkincstárral. Vagy határozatot kapunk egy elutasításról, vagy hiánypótlásra szólítanak föl minket, hogy támogatói okiratot fogunk megkapni. Úgy gondolom, továbbra is a leggyorsabb információszerzés, hogyha felkeressük a szaktanácsadónkat vagy az OMME központot, viszont vannak olyan kérdések, amelyekben mi nem tudunk megnyilvánulni. Adott esetben állásfoglalást kell kérni, vagy személyes adatokra vagyunk kíváncsiak egy támogatásról. Ebben az esetben meg tudjuk keresni az államkincstárt. Ezen a régi fotón a Magyar Államkincstár Soroksári úti telephelye látható, amely egyébként ugyanúgy néz ki a mai napig. Ebbe az épületbe bírálják Magyarország összes vidékfejlesztési és agrár támogatását, több százan dolgoznak itt. Itt háromféleképpen tudjuk őket elérni, van egy ügyfélszolgálati szám, amelyet mindig fölvesznek, van egy személyes ügyfélfogadás idejű, és e-mailben hivatalos állásfoglalást tudunk kérni akármilyen kérdésbe, amelyre x napon belül kötelezően válaszolnak nekünk. Ugye gyakran vannak olyan kérdések, amelyek felmerülnek bennünk pályázatigénylés során. Ezt 3 részre gondoltam, hogy hova fordulhatunk. Egyrészt megkereshetjük az OMME szaktanácsadónkat, vagy az OMME központot, amennyiben mondjuk egy határidőre lennénk kíváncsiak, egy alapfeltételre, vagy abban az esetben is, hogy hova kattintsunk igénylés során. Viszont lehetnek olyan problémáink, amikor tudni szeretnénk, hogy mikor kaptunk, hány éve kaptunk meg egy függőszahatározatot, vagy újra szeretnénk postáztatni egy határozatot az ügyfélkapunkra. Ebben az esetben nyugodtan felhívhatjuk az ügyfélszolgálatot, ilyen problémákat tudnak segíteni. Illetve a harmadik dolog, ami szerintem lényeges, vannak olyan dolgok, amelyeket csak magunk tudunk megcsinálni, adatváltozás, illetve a hiánypótlások teljesítése. Első és legfontosabb dolog, amennyiben pályázunk, és szerintem legtöbbünk már találkozott ezzel, hiánypótlásra szólítanak fel minket. Hiába egyszerű a pályázat, hogy 1 vagy 2 számlát kell benyújtani, mindig van valami hiba benne. Most ugye május 6-án zárult le a gyógyszertámogatás benyújtási határideje, közel 7000 kérelem érkezett be, kincstárnál most nagy üzem van, folynak a hiánypótlások, és az esetek nagy részében számlajavítás vagy elrontott valamilyen személyes adat miatt keresik meg a méhészeket. A hiánypótlás minden esetben az ügyfélkapunkra érkezik meg, PDF-be tudjuk ezt letölteni, és a 8 napos rendelkezésre álló határidő mindig onnan indul, hogy letöltöttük azt. Letöltöttük a dokumentumot a tárhelyről, és a következő naptól kezd ketyegni a 8 nap. Amennyiben ma letöltünk egy hiánypótlást, azt augusztus 12-ig kell teljesítenünk. És hogyha abban reménykedünk, hogyha nem vesszük át ezt a hiánypótlást, akkor nem kell teljesíteni. 8 nap után beáll az úgynevezett kézbesítési vélelem, amelytől kezdve elkezd ketyegni a 8 nap, és utána úgy veszik, hogy nem teljesítettük a hiánypótlást, majd a rendelkezésre álló dokumentumok alapján
döntenek. A második ilyen dolog, amelyet magunknak kell megtennünk, amennyiben a személyes adatainkban történik valamilyen változás, az 15 napon belül kötelezően jelentenünk kell a MÁK felületén. Erre már egy nagyon gyors elektronikus felület van, ez a kérelemkezelési felület, ahol nagyon egyszerűen a lakcímtől kezdve a bankszámlánkon át akármit tudunk módosítani, és másnap már érvénybe is lép. Amennyiben úgy pályázunk, hogy nincs rögzítve bankszámla kivonata az oldalunkon, akkor nem tudják kifizetni számunkra a támogatást, viszont nem esünk el a kifizetéstől, amennyiben rögzítjük azt, akkor akár 2-3 év után is megkapjuk a támogatásunkat. Röviden ennyit szerettem volna mondani, amennyiben kérdés van kérelembeadással kapcsolatban, akkor vagy e-mailben, vagy személyesen nyugodtan várom a kérdéseket. Köszönöm.